Nagy uram! Gazdám! Egy szaracén! Nagy uram! Nagy uram! Egy szaracént láttam egy ördögi szekérben! Ott van, gazdám! Azaz! Uramisten! Elmebetegek! Elmebetegek! Segítség! Ezek elültek! Elmebetegek! Elmebetegek! Melyik család címere lehet ez? Magasságos. Tudom, hogy vétkeztem. Kemény megpróbáltatást rósz ki rám, de én alávetem magam. Adj erőt, hogy kitartsak, mint halálig, és teljesítem akaratodat. Ámen.